Begyenyi vizezsajba születem, a nevemet nem találják sehol se. Oly nőttem fel, mint erdőbe jagomba, lovat loptam még 8 éves koromba. Elloptam el lovár, megye 6 lovat, engem keres az egész Magyarország. Ne keressen égemet az erdőben, megtalál a szatmári vendéglőben. Az Alföld északkeleti részén, a Felső-Tisza vidéken új stílusú táncainknak, a csárdásnak és a verbunknak legszebb, legváltozatosabb darabjait találhatjuk meg. A nemzeti romantika megszületésének idején, a 19. században ezeken a területeken jelentek meg először a táncmesterek és a tánciskolák, amelyek eredményeként gyorsan divatossá vált az új magyar táncstílus, a verbunk és a csárdás. A Felső-Tisza vidék egyik legfontosabb és legközismertebb tánctípusa a verbunk. A nemzeti romantika ideájának megfelelően gyakori a magyar verbunk vagy magyar szóló elnevezés is. A verbunk a legutóbbi időkig közkedvelt volt, még a két világháború között is sok helyütt kezdték ezzel a tánccal a mulatságot. A férfiak a zenekar előtt csoportosan karéban indították a táncot, ami azonban nem volt kötött. Mindenki szabadon járta a saját motívumait. Más területeken a verbunkot mutatványos bemutató jelleggel táncolták. Az Ecsedi lápvidékén a magyar verbunkot a kiemelkedő tánctudás mértékeként emlegették, amely a mulatságok tetőpontján táncolt fő látványosságnak számított. A nagyecsedi Murgulj Lajos táncában jól megfigyelhetők a verbunk jellegzetes motívumai, a fejlett csapásoló figurák, a hátravágók, hegyezők és bokázók. Láthatjátok, hogy a verbunk során a táncos romantikus változatos kézmozdulatokkal, törzsjátékkal díszíti táncát. Bokázók.
A bokázót egy irányba kétszer, háromszor, négyszer is táncolhatjátok, vagy oldallépéssel kombinálva tehetitek tetszetősebbé. A bokázó ideális tánckezdő motívum. A táncos így mutatja meg a zenésznek a tánc alapritmusát. Később combütésekkel is bonyolíthatja a bokázó egyszerű ritmus képletét. Cifrák és sarkazók. A cifra történhet elölkereszt, hátulkereszt lépéssel, ti-ti-tá, avagy kihegyezett tiri-tá ritmusban, sarkon vagy féltalpon. A sarkazó során a földet egyszer a sarok, majd a lábúj érinti. A lépés akkor lesz igazán karakteres, ha az ütemelőzőre oldalra kapjátok sarkatokat. Figyeljétek meg a jobboldali táncos Bujáki Gergely változatos, magyar verbunkra jellemző kézmozdulatait. A jó táncos nem csak a figurák mennyiségével és bonyolultságával lesz virtuóz. Egyszerű lépések gazdag térbeni mozgatásával, megfordulásokkal teljessé tehetitek táncotokat. Csapások. Ügyeljetek arra, hogy a csapás során ne hajoljatok le, a lábat jól emeljétek fel. A sasütésnél a táncos kisé oldalra fordulva, jobb lábát nyújtva, ti-ti-tá ritmusban csapja meg a csizmaszárat és a combját. A csapás mindig a táncfolyamat csúcspontja, amely után egy új folyamat fokozatos felépítése következik.
sűrű csapás egyforma menetét a táncos bonyolultabb csapás kombinációkkal, lehajolással, felugrással variálhatja. A felvételen Rákóczi Kovács Gusztáv és Murgulj Lajos nagyecsedi táncosok verbunkja látható. Figyeljétek meg, milyen gyönyörűen mutatják be a magyar verbunk jellegzetességeit. A játékos, múrikálós, máskor kiélezett, dinamikus, hirtelen feszessé váló táncot. Ügyeljetek arra, hogy a csizmaszár megcsapásakor fejeteket ne lógassátok, hátatokat egyenesen tartsátok. Nézzétek meg, hogy a rövid film részlet alatt a bácsi a csapások milyen sok változatát mutatja be. Figyeljetek ennek a nehéz figurának a ritmikájára. Az ecsedi láb környékén a verbunkot gyakran párosan is járják. A férfi szólója után behívja párját és vele járja tovább a táncot. Nézzétek most meg a nagy ecsediek verbunkját, majd utána lássuk, hogy Péter és Sándor hogyan sajátították el ezt a szép és nehéz táncot.